We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause what can we feel? But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Szevasztok! Szép estét mindenkinek! Folytatni fogjuk a Starfieldet. Na és itt hagytuk abba, az a küldetésünk, hogy fel kell szállnunk a hattyú fedélzetére, és elmegyünk egy küldetésre. Elvileg, ha jól rémlik, azt mondták, hogy nem lesz hogy túl vagy rövid ez a küldetés. Úgyhogy meglássuk. I don't suppose I have time for a nap before we leave? Valaki szundítani akar. Na hát még ilyet. Most már csak meg kell lenni az utat, hogy hol tudunk itt felmenni az emeletre. Glad you're in the fleet. If you weren't, I would have killed you already. Ezen a bazi nagy hajón. Ez lefele visz. Jó, ez semmi. Na jó. Kezdődik. Hello? Hogy lehet feljutni az emeletre? As long as the credits keep rolling in, life's good. Hát itt nem. Szia, bum! Hát, láttam, hogy írtál, sajnálom a cicádat. Na, csak megvan már végre. Hogy kell feljutni? All right, a few things to note. When we get to the checkpoint, UC military will be hailing us. Let me do the talking. Pretend you're a piece of cargo if you have to. Good. Say nothing and let their minds fill in the gaps. As long as we aren't actually stuffed into the cargo hold with the rest of the crates. You'll have the same accommodations as my crew, provided you follow the rules. Now, like I said before, once we take off, there's no turning back until this job is done. Igen, nincs addig visszaút, még nem végeztünk a munkával. If you want to ask me any other questions, go for it. Enough to be on a first-name basis with the Marines working the comms. It also helps they want us to dock. A cargo ship akkor nem volt olyan idős. Bum. In the void of space, a cargo hauler is a soldier's best friend. Na jó, húzzunk akkor. Then get comfortable. We leave for SY-920 immediately. All crew prepare for takeoff. Routing power to engine and grab drive. All systems go. Na, még így se szálltunk fel, hogy más vezetett. We'll graph jump the SY-920 from here. Don't worry about your personal ship. The fleet will make sure it's secure. You can take this time to prepare. Just try not to bother my pilot while they're flying.
Don't worry, Captain. I've spent half my life walking and chewing gum at the same time. I can handle a little banter. Sounds like you're putting in a request for double duty. Captain, I retract my earlier statement. For the record, I don't even like gum. Noted. Just get us there safe. Roger that. Hát nem érkeztünk leülni. You've entered secure UC military space. Identify yourself or you will be considered hostile. This is Captain Huan Daiyu, cargo class ship ID UC 793A, requesting permission to dock. Identity confirmed. Prepare your ship for scanning. You're cleared to dock in docking bay 2. Looks like we're clear. We'll talk more once we're docked. Igen, tiszta a terep. Na. Hű, 71 000 pénz van itt. Jó, mert ez a csaj állandóan engem néz. Elcsoltuk. Úgy láttam, van elég sok minden ezen a hajó. Ó, és még ráadás 2000. És kilát. Alumínium van rajta, mondjuk az nem volna rossz. Na de mindegy. Mondjuk bele most szórakozni. Okay, we're in. First things first. The station is enormous, with checkpoints everywhere. To get past them, you'll need a military uniform. And to get a Katonai uniform, egyenruha. you'll need to get to the barracks. Kell. There should be a way through the vents. You can get to them via the maintenance store downstairs. There's an intercom there as well, where we can make contact. Once you get a uniform, it should be fairly easy to find an elevator to the command bay. But if at any point your cover's blown, Azt mondja, lebukunk, ő lelép. this is a star station, so there are plenty of ventilation ducts you can slither into. As far as tactics go, it's an oldie, but goodie. I would hope not. But if they do, we'll cross that bridge when we get there. Either way, Csanád, for now, szia! get on that station and find that intercom. Hogy vagyok? Talk more Bum. then. Ja, jó vagyok. Csak fáradtan. És te? Na. Akkor most ki kell szállnunk innen. Kell állni a kiutat ebből a nagy dökhajóból. Hey, Anyácskám! Gate na, király. Mikor lesz bartender? Hát... Tudom, hogy régen volt, de elég ocsmáságokat csinál a játék a bartender mostanában. És én úgy vettem észre, kinek hogy. Mert... You with the Jade Swan? Loading and unloading only. Stay clear of the military barracks. We need a lot of cargo to keep a station this size running.
Érdekes, hogy állna arra az oldalra, ahol állnak kiszednek mindenkit. A másik, meg az, hogy te nem tudod őket belőni, ők kilőnek egy lövéssel bárhol vagy bármikor. Úgyhogy... holnap lehet, hogy lesz, de meglátom a fiúk. A Leon beteg. And you found the intercom. That's a start. If I'm not mistaken, the maintenance door should be in front of you. If you can find a way to open it, it'll get you past the first checkpoint. Try eavesdropping on a few soldiers. Maybe one of them will mention a key. I'm not worried. I'm sure you'll figure it out. Anyway, the door will let you access the vents. Go up the vents and to the barracks. You should find a uniform there. The uniform should get you through the checkpoint and to the elevators. We'll talk again once you get to the command bay. Hát, ha észrevesznek, itt nagy baj lesz. Ez az, hogy... Hát, meg tudom hackelni, de állandóan lát valaki. Másik... ez nem jó. Ez se jó ide. Jó. Már el van cseszve. Ez megint valahogy fura. Minden áron ki akar velem tolni ez is. Ja, hármas, hát... Olyan meg... Hát, milyen nincs. Baszki. Legyen neki karácsony, na. De hármas, hát. Itt van egy hármas. És hát megint nem jó. Az megint semmi, az megint semmi. Házba. Meg anyukádot. Hát kell a GTA Online-ba is. Keresnünk kell egy ruhát. Ej, a pióca. Valami érdekes.
Egy dinnye. Bár sokat nem ér. Hány fele kell mennünk? Aha, meg több helyen kell megnézni a ruhát. Trying to No, get us meg is thrown van. into prison. Pluszba jött hozzá egy kis pénz. A lapottárgyakat nem vigyünk, mert mint vannak érte piszkálni, néha lopott fegyver van benne. Hát, kreditet úgyis jóvá írja. Kés. De minden lopott. Kivéve a pippangütőt. Na jó, hagyjál békén, nem nyitok ki semmit. Oh, you're going to regret this. Azt nem érte, fel is kell venni amúgy ezt a ruhát. Valahogy ez a tiszti öltöny, mi a neve? A vészhelyzeti készlet. Kocsidra tuningot adott? Na. Akkor lehet hajtani. A lőszert elvigyük. Ez is be van csukva. Azért ezt a nagy ládát megnézzük. De mi így. Jaj. Valahogy máshogy nem lehet ide rakni. Hát egy őrsisak van benne. Hát az semmi. Ezért nem volt érdemes kinyitni.
accounted for. We're ready to depart. Beszélni kell hogy beszélnünk. Keresni kell egy kaputelefont, hogy beszéljünk a Csajszival a hajón. Nem volt olyan nehéz. Good. And no alarms or warnings on the comms. Music to my ears. If you found a uniform, be sure to put it on. That'll provide some cover. Don't know what you're after, but I'm guessing there'll be another checkpoint. This far down, you might need a clearance code. Kell egy engedélyezési kód. Plenty of options to be sure. We just need to choose the one that plays to our strengths. Right? If you know yourself, you'll know the best path forward. If the two of you plan on using a disguise, try the security office. Otherwise, there's always a way around. Going dark for now. We'll talk again once you've located your target. Benne egy ruha, de... Hát éppen... Nem igen. Látnak, vagy látnak? Ki lát? Aha, itt el tudok osonni. Meg kell valahogy szerezni azt a ruhát. Vagyis legalább megnézni, hogy van-e értelme. Azt a mindenét. Na ez aztán le van zárva. Ez nem. És az se volt jó. Jajjaj, pont olyan nincs. Az majdnem jó, de mégse. Azt, hogy így meg nem illik ide. Na jó, van akkor. Elszórakozunk itt vele. Remélem, hogy megéri. Hát de...
Alapboszpek semmi. Mélybányászi ruha semmi. Őrsisak semmi. Na. Igen, megérte. Nagyon. Legalább felszedjük. Legalább eladom, ha már másra nem jó. Need your clearance code, Marine. I'll say. You might want to track down your commanding officer and have him clarify your post. Maybe they'll draw you a map. Ja, azt mondtad neki, hogy eltévedtünk. Valami van az emeleten. Telepes ruha, de én felvenni akartam, csak megnézni, de mindegy. De tudtam, hogy be fogok esni. Why aren't you at your post, Ensign? Szara is az útban van. Intelligens pajzsok, igen. Ez ugyanaz. Azt sem tudom, melyiket néztem meg. Mi a jó Istent kell keresni? Comp Spike. Nem is volt olyan. Jaj, de a közepső. Adatok helyreállításáról van. És már mindig valamit kell csinálni. Ja, lehet, hogy ilyen letapogató rendszert, hogy könnyen lenyomozzák az ellenség beszélgetéseit, és akkor se hagy békét a számítógéppel a játék. Igen, megvan az engedély. Megvan az engedély, de akkor sem. Anyád! Jó, megkaptuk a kódot. Ezt menjünk a levesbe. All that junk you're hauling is seriously slowing you down. Tizenegy perced van, rá megcsináld. Na, akkor hajrá. Ó. Nagy láda, de megint az, hogy nem talál benne lenni semmi, akkor semmi értelme. Aha, becsempészett néhány fegyvermodult magának a csávó. Lett
Valami az van a ládába. Nem hiszem, hogy tudja, valami hülyeség van benne. Történy, hegesztő, húzal. Másik oldalra kell átmennünk. How are the tests for the comms by doing? Dr. Vogel has put in a request for more personnel. It seems there was an accident. Always something with that doctor. Not to change the subject, but are we concerned Ó, van benne egy robot. No. Until you can provide more substantial proof, we'll simply Fegyver van monitor the benne, situation at the van colony. digipik, azt Now felvegyük. I've recommended to Dr. Vogel to contact Az me adaptikkereket felvegyük, mert már nincs. És legutóbb is kellett. Megerősítették a fegyverrendszerüket, igen. Más semmi. Mesterszintű. Zár. Hű. $100 millió dolog jó ide. Létebélyek kivert. Ha nincsen kettes. Ad az egy. És az egyes meg kell ezt a legvégén. Úgyhogy most hiába ide berakom, majd nem lesz a végére. Megint kettes kell. Hát honnan az anyukádból szedjek kettest? Még ez az egy van itt. Egy hármas. Na, ha ez ide passzol, akkor jó. Akkor ez így jó lesz. Nothing to report. Csak nem fognak piszkálni. De mi van itt, ami olyan értékes? Egy darab fegyver van a falon. Meg annyi, hogy lőszer van. Ezért nem volt érdemes kinyitni. Dai Yu here. Goggles almost unloaded. We'll be departing shortly. It's nothing you've done. You've managed to get through the entire station without raising a single alarm. But the longer I stick around, the more people ask questions. And that's before they find out what you've been up to. You are, and I've delivered you just as the Gato asked.
That being said, I can stay in orbit for a short while. I'll need to send word to Delgado anyway, if you don't get off that station. But it looks like you'll need to find your own way off the ship. That doesn't mean you're trapped. On a station this big, there are bound to be other vessels you can steal. Oh, As a member of the Crimson Fleet, I trust you can handle that. kár is. Itt van minket hagyni, mert sokan kérdezősködnek, hogy miért áll itt a hajójuk. Egy bolygó körüli pályára fog állni, és nekünk kell ellopni egy hajót, űrhajót, hogy el tudjuk menni oda. Az igen. I like the confidence. Either way, you're going to get your chance to prove it. Good luck. If you make it out alive, next time you're at the Nova, I'll buy you a drink. Hát ez jó kibaszás. Elhoz ide ebbe a küldetés. Egy külön hajóval erre fogja, azt itt hagy minket. I think you need to get rid of some of that gear. Bírom ezt a sok szarságot már. Hogy minden láda zárva van, semmi értelme egyiknek sem. I've heard the team is looking for more test pilots. Yes, if you have experience flying, you should talk to Dr. Volk. I don't know. I've flown a discovery class. Intercepting transponder data in the Alpha system might be promising. According to autocorrelation models, results in risk increased by a magnitude of 2. But we won't tell Commander Natar. What she doesn't know won't kill her. Wait, who are you? Why are you in here? Did you not see the sign? Don't you mean access to the ship? Because the comm spike isn't a device, it's a module. It's attached to a prototype in one of our docking ports. We're still in the testing phase, running decryptions across a variety of signal types, but the results so far Aha, ígéretesek az eredmények. It can even interpolate signal data lost in the retrieval. Ezzel a technikával kapcsolatban. Yes, it's not quite cracking the Enigma code, but it will give us a significant tactical advantage. We'll be able to infer everything from battle plans to meal consumption. Not that we'd care about that sort of thing, outside of the effects of diet on combat readiness. And yes, there are certain kinks to be worked out, missing parts and the occasional traumatic injury here and there, but it's all part of the adventure. Yes, you could, but why would you want to kill birds? Seems needlessly cruel, don't you think? However, that might make you the ideal candidate to be one of our test pilots. In short, I've requested a full squadron of these brave and fearless Marines to be transferred to the station. They'll give the prototype a final run, and provided there are minimal casualties, we can present our findings to MAST. Hát... Lettünk a tesztpilótái. Vagy megmondjuk, hogy el akarja lopni. Jobban meg kinyomtam beszélgetés.
El kell árulnunk csávót. Do I know you? Splendid. That was fast. I thought I put in the request this morning. Normally my requests aren't given this much attention, let alone Aztán hate. kicsit gyanús, hogy túl Seems a hamar tad suspicious. küldtek minket. Tudtam. I'm the head of the Spike project. I would have gotten word of this ahead of time. Then where are they now? And what order are they in? Backwards? Because I haven't seen anything to corroborate your story. Ah, yes. By the transitive property, you would be what I need. And Jó, hogy volt automata válaszú. we don't. But if you're Elmész unqualified, I'm anyukádba. sorry, but I don't believe you. Now, if you don't have it. All right. Megvan, mindjárt azt lelövöm a csávót, azt annyi lesz az övé. És meg itt hol van a mentésba? Meg. Mi a jó Isten csinálják a csávó, amikor már nem lehet még egyszer meggyőzni? Do I know you? Hagyjál már békén. Frissítés. Do I know you? Na jó, itt te semmi. Nem tudom miért ide jelent. Nem tudom, bum. El kell lopnunk a kulcskártyát. Észrevesz, azt annyi lesz. Milyen jelszó? If you're overloaded, we should stop and prioritize what we're carrying. Azért is ellopom még a kódot. Ha sikerül. De nem. Tudtam, kódot nem fogjuk tudni ellopni. Na, most már el. Hova kell ez a kód? A gyógyszer. Ki van fejlesztve. Az is. Polimer, nincs polimerünk. Nem tudom, hol kell az a kód. So, what's this big project you're working on? Well, I can tell you.
Lőszert vigyük azért. Már ingyen van. Hát a ruha. Nagy kaki. Át kell jutnunk a másik oldalra. I don't recognize your face, Ensign. Are you new? Azt mondja, kulcs kell. Test pilots only beyond this point. All authorizations and complaints for them. Not on my watch. Outside of Dr. Vogel, the only person to authorize additional permissions is... Azt mondja, pilóta egyenruhát kell keresni. A légkő nem enged át. Jaj, motorkerékpár. Stop right there, Ensign. There's been word of suspicious behavior from someone matching your description. I think I've already found them, unless you'd like to explain yourself. Ha, lebuktunk. Perhaps you'd like to elaborate. Well, if you say so. I'm glad you understand the position I'm in here. Na még egy kell. Maybe so. No. All right, you're clear. Just keep in mind there's been reports of a possible intruder on the premises. Jó. Nyom 2 szövetségi bossback. Amúgy súlya nagy. Már így is túléptük a súlyhatárt. De... hát, hogy eddig ez a legjobb. Ja, át kell öltözni. De hol tette a... Ja, itt a pilóta. Bakker. Reporting for duty, pilot? Access granted. Be sure to head to the control center and schedule the flight. Na, And good átvertük. luck. Igen, gyanús viselkedésű alakról kaptak hírt az állomáson. Pilot? Nem jó volt a kártyám, még ahogy nem lőtt le. I've heard the engineers say Dr. Vogel is an AI. I guess that's their way of saying Kredit van benne. For God's sake, drop some of that rubbish already.
Yes. What? Az is valamilyen boost pack. Na nem digipikkezünk, hagyjál békén. Na jó, ezek hogy vannak itt lelőni? Things have gotten real tight since Commander Natara took over for Commander Woods. A lot of soldiers don't like it. Ja, ehhez kaptunk kódot? Engedélyt kaptunk, jó, király. Tesztszepülés előkészítve és engedélyezve. Another day, another patrol. Tara, menj már az útból. Digipikket elvigyük, azért nem hagyjuk itt. Ilyen kicsike hajó. Kozmetika. Raktér üres. Prototype ship, you are cleared for takeoff. We'll begin the test on your departure. Nézzük, milyen ez a prototípus hajónk. Recording test flight data. Please adhere to the scheduled flight plan and let us know if you have any issues. Érdekes egy hajó. Ja, ilyen lézerje van, lila. Először nem is láttam. Fura. Fura, de elmegy. Na jó, lépjünk le vele. I have something for you. Nice jump. Right on target. Nice clean dock, Captain. We lifting off right away, or do you need a little bit of time? Well. Welcome back, Rook. Looks like you got a new toy for Igen, me. új játékszert Go on hoztam in, pont give neked. everyone the lowdown. We'll take care of things from here. Azt mondja, menjünk be, majd ők elintézik a dolgot. Need something?
sharks are too Nice to know Neva was right about you. It's good to have a promising rookie with the fleet. Hát ez az nem volt nagy segítség a csaj. Don't we all? But you seem to be a quick learner. Anyway, I believe I owe you a drink. It's the last time I'm paying, of course. Because if Delgado's right about Kryx's legacy, you've earned more than your fair share already with that comm spike. Yeah, although I get why you didn't give me the details. If I had known this was about the legacy, I might have asked for a bigger cut. You read my mind. I don't like the thought of putting my routes in jeopardy over an old story. Ja, na ez az. But I respect Delgado and I believe he's onto something. What that is though remains. Kíváncsiak lehet, hogy tudni szállni akkor ezen a fura bolygón, ahol le van zuhanva Gárbanknak a hajója. Anyway, I've kept you long enough. Now that you've had your drink and my debt is paid, it's time for you to give Delgado the good news. Na, beszéljünk a főnökkel. I know it's difficult to resist, but try not to pick any fights while we're here. Hello? Jasmine tells me that you not only brought us the comm spike, but an entire prototype UC ship. I'm impressed, Rook. Very impressed. Nagyon le van nyűgözve. Don't worry your pretty little head about your damn ship. We had it brought back here safe and sound. Ja, mi hajón idehozták. Dale went out of his way to tell you how impressed he was. You just gonna leave him hanging like that? Should have taken the compliment, Rook. Dale doesn't give those out often. Juan gave us the full rundown of your little smash and grab operation. She gave you some really high praise. Said you were a pro. And from what I hear, receiving praise from Juan Dayu is quite an accomplishment. All in all, a job well done. Now, on to the business at hand. Jasmine, are you there? Térjünk a tárgyra. How's it going? I already have two of my crew tearing the ship apart from one end to Azt the mondja, other. szétszedik a hajót. Comm spike shouldn't be too tough to extract. I'm looking forward to seeing what those UC techs have been Hogy up to. megláljuk a comm spike-ot. Keep me posted. All right. That leaves our electromagnetic atmosphere problem. Igen, már csak a légkör problémára kell megoldást találni. There's a corporation in the city of Neon called Generdyne. They're responsible for the massive conduction grid that powers the city. We get our hands on their electrical absorption tech, and Jasmine swears she can tame it to handle Bannock 4. You damn right she can. My girl can piece together a jump engine with her eyes shut. Literally, I've seen her do it. Lost good money on that bet. All right, let's not get carried away, Neva. Now, why don't you give us the info on our Neon contact? You get to meet up with the lovely Estelle Vincent. She's had her deft little fingers on the pulse of Neon for some time now. Whatever info you need, I guarantee she can get. Estelle is one of the most reliable captains we have in the fleet. Jó van, Esztelével kell None beszélnünk. of the typical bullshit. It gets done, and afterward we all split the cash.
Don't worry. When Kryx's legacy is aboard the key, we'll be splitting plenty. Until then, I want you to do everything Estelle asks. Hát mondjuk kövessük Estelle utasításait. Understood. We'll do our best to remain Tada! on her good side. Nem tudom, hol vagy. Never mind her good side. You'd be better off appealing to her bank account. That is what drives her. Estelle will be waiting at Madame Sauvage's place. Madame Sauvage. I'd say don't keep her waiting. Jó. And keep your eyes on the prize. Neon's one big distraction for people like us. Jó, koncentráljunk. One step away from Kryx's legacy. Nem engedhessünk meg semmilyen hibát. Neonba kell mennünk. I always thought heat leeches were just És szokásos bug, amikor innen kijöjjünk. Jó. Are you looking to start something? Na várjunk csak, már itt vagyok. Csak eljöttem. You see, sister. Look at the state of this place. It's amazing the key is still in one piece. Kell lenni most elvére nálam egy doboznak. Sure, I got something to suit your needs. Kell csak el tudom adni. Meg fogja jelezni egyáltalán. Az aurórát jelzi, de azt nem. Életet tölt vissza semmi. Az igen. Ez mi? Elad prot. Na mindegy. Hi, I'm here if you need me. I don't know about you, but I think the welcome. Na hozzunk innen a rossz bajba. I have things for you. Hey, you might want this. Annyi változott a hajónkon, hogy tettem rá két árnyékoló modult, vagy rakteret, mondjuk nem tudom miért kifele áll a hajóból. A hátulján lehet látni ezt a két csikot. Érdekes. Pedig nem úgy raktam rá, mindegy. Nem tudom mi történt, mert megváltoztattam a hajónak a színét. Ne az a fosbarna legyen. Megint le fognak tartóztatni. Nálam a fegyver. A hangtompítós. Ami lopott. Grab jump complete. Approaching ship. You've entered resource collective space. Maintain your current course while we scan for contraband. Our scan detected contraband. Halt and prepare to be boarded. All illegal and stolen goods will be confiscated. Copy that.
Na, várjunk csak. Van egy figyelmeztetésem. Ami a kénye a játéknak, de legyen. I have something for you when you have a moment. Vagyis azt rimnek. Én nem látok hibát. Igen, ez volt a miénk. Okay, that's it. Time to sell some of your junk. Ezt a műalkotást meg most már azért is elviszem minden. Csüszteküljük. Something you might be interested in. Azt mondja, Sarah, talált valamit, ami érdekelhet. Just say the word. Yeah, take a look at this. Kozmetikai nedv. Az igen. Pa-pa-da-pa-da. Itt van. Megjöttünk. Látod, percettem egy csomó marhaságot, azt nem tettem le a hajóba. Majd fogja jelezni állandóan, túl vagyunk terhelve. You looking to get zoned? Yeah? Well, if I had a credit for every time I heard that line, I wouldn't be stuck working in this place. So, I'm guessing you're the rook that Delgado sent. Well, let me save both of us some time. Turn around, fly back to the key and tell the big boss that I'm in no mood to screw around. We'll make this deal when he starts taking me seriously. Huh. And I'm getting tired of the fleet not taking me seriously. I spent the last 3 months setting up this job, burned 2 contacts and a hell of a lot of credits. The whole time, I'm also keeping Bayou off our backs. That idiot even catches a whiff of money and he latches onto you like a damn leech. The few times I've dealt with Benjamin Bayou in the past have been rather unpleasant, to say the least. Yep, just like a couple of Model A's. Program us, point us in the right direction. I don't have a ton of time to stand here and screw around, so I'm gonna make this as clear as possible. You want the conduction grid tech, then you're gonna have to download it from the power core of Generdyne's facility in the underbelly. Igen, le kell töltenünk. Beneath your feet, genius. Azt mondja, a lábunk alatt It's the van. lowest level of Neon. Generdyne and Xenofresh are down there, along with some of the finest cuisine in the city. I'm talking about Generdyne's main power plant for Neon. All their cushy offices might be up in the trade tower, but the nuts and bolts of their operation are running beneath the city. Love the confidence. But before you pull the ripcord, I'm afraid I need to add a bit of a wrinkle. While you're inside Generdyne, I need you to plant a virus into their system. It's a simple side job that'll earn you some credits. I think you can handle it. The elevator doesn't exactly go to the top floor in that head of yours, does it? Everything in the Crimson Fleet is accomplished through a decent helping of give and take. As in, I'm not going to give you the information to get your precious data unless you Ha nem take this töltünk virus fel and neki egy upload it vírust a like I rendszerbe, asked. akkor nem fog segíteni nekünk. That's because you're planning it for me as a favor. Generdyne has all sorts of tasty, valuable snacks in their databanks, and I want access. Here,
take this microdrive and access the computer in Brayson Bayou's office. Let's just say that information can be just as lucrative as selling Aurora and keep... But don't worry, I promised Delgado that when it came to the conduction grid data, that's his... Oh no. Are you scared, little rabbit? Jó, azt mondja nekünk, hogy PS, Kiss Newsy. Generdyne's got their place locked down tight. But, as usual, the weak link comes from the people that work there. I recommend you start with Ayumi Komiko, an upper-level exec at Generdyne. Komikóval kell Get your hands on her beszélni. and you'll have the run of the place. Adjon engedélyt. The catch is that Komiko's having a little fling with Benjamin Bayou. Anyway, you can find Komiko at Euphorico. Talk to the owner of the place, Micah. She'll point you in the right direction. As for dealing with Komiko herself, she's got an office in the trade tower if you're looking for something. Azt mondja, kereskedelmi toronyba The rest is up to you, Rook. tudunk When you're Komikóra done, come meet me at keresni the valamilyen VIP booth in the Astral Lounge bizonyítékot. so we can celebrate. Businesswoman, tough as hull plating. She's the COO at Generdyne, and I can assure... As for her relationships, well, that's a bit more complicated. Publicly, És jobban she's having a bit of a fling Benjamin-nal, with Benjamin a Bayou. Komikó. But rumor has it that she's just using Bayou and having a little bit of fun on the side with Micah, the owner of És még a másik csávval is jóban van. Az igen. Just grab that tech and plant the virus. Should be a cinch. A kis ribi. Tudnám, melyik az opcionális. Mi messzebb van, vagy ami közelebb? A torony itt van hátul. If Benjamin Bayou's ego was as combustible as helium-3, he'd be... I've heard that Benjamin Bayou has a private penthouse at the top of the tower. Na, keressünk akkor bizonyítékot a csaj ellen. Yeah, what? Is this important? I'm really busy right now. Let me save you some time. If you're here for a job, we're not hiring. Nem munkáért jöttem. Good. If you were, you'd be the 12th person I've turned away this year. Look, I'm sorry if I'm blowing up at you, but I've got it. I'm afraid that things aren't going Nem mennek jól túl a dolgok. I don't care if I'm allowed to or not. I'm happy to get this off my chest. The conduction grid went online almost 75 years ago. And since then, we haven't developed a single... Igen, 75 éve nem csináltak semmilyen At this point, újítást. the money we're taking in as a power utility barely covers the waste that's going on in the research and development division. Ja, amit beszednek pénzt, az elmegy kutatásokra feleslegesen, ez semmi értelme. You'd think that, right? The problem is that Brayson Bayou, Administrator Bayou's brother, is currently heading up the R&D division. Bayounak a testvére vezeti. I swear to you, the man Jó, doesn't know the first tönkre thing teszi a about power céget. systems or electromagnetic technology. Isn't it obvious? Administrator Bayou clearly leaned on Ms. Komiko to get his brother hired. It's nepotism in action. Of course there are. But so far, Brayson has suppressed most of their work through pure jealousy. Look, I'm running out of options. No one above me seems to care what's going on. But
Azt mondja, hajlandó I have kockáztatni. a full report on Brayson that I want to send to Administrator Bayou. Elküldi a I don't know if he jelentést, can be trusted. What do you think I should do? hogy lökjék ki a csávót. It describes my aggravation with how badly Brayson Bayou is running the Research and Development Division. I'm also including a list of all the failed experiments he's greenlit, and how much they've cost Genodyne as proof of his incompetence. I'm praying someone as financially successful as Administrator Bayou might be able to put aside his ego. You know what? You're absolutely right. I can't allow Brayson to run this Rászedtük, hogy company into küldje the a ground. jelentést. Hey, look. Thanks for helping me out with it. If there's anything else you need, any questions? That's an excellent question, and the answer for it is surprisingly simple. The conduction grid is only effective in lightning-rich environments. That's why Volai was chosen as its primary development site. Genodyne has always hoped to adapt the grid's absorption technology for other applications, but nothing public has ever been announced. Ja, csak villámmal működik. As long as it doesn't get me into serious trouble. She's my boss. She's fine, I guess. Look, like I said, Nem akar it might be bajba a bit tough kerülni. on all of us, but being responsible for Neon's power grid is a very stressful position. I've only been working here for a few years now, and she's been my boss Néhány the éve entire dolgozik itt, és mindig ő Well, volt the főnöke big a boss is our csávónak. CEO, Mr. Harada. But I've actually never met him. He lives Mondja, a vezérigazgató somewhere még in New új Atlantis. Atlantiszon él, de sose látta. Whoa. Okay, that's crossing the line. I can't discuss company matters like this. Cuci nem lesz jó. Tudtam. I can't. Sorry. Okay, I get it. I just need a second to think. You don't know what you're talking. Look, I don't know why you're pushing me to talk about Miss Komiko's private affairs. Tudtam, nem fog sikerülni, mert miért is sikerülne. It's great speaking with you. Még hát a fegyvert nem kellett volna előkapni. No time to chat. Whoa. I'm working here. Oh. Haven't met our CEO, Mr. Rada. Me either. He's never around. Nyisd már ki azt az ajtót! Na így. Király. Ha valamit ellopunk, akkor az tényleg lopott lesz. Fel tudjuk törni, de ki kell nyitnunk először. Na és megvan a 30. zár. Ezt frissíteni kell a rendszert. Automata frissítés sikertelen. Igen, új frissítés érhető el, és akkor... Most... Ennyi... Sorry, you'll have to hack that on your own. Feltöltem, de minek?
semmi értelme nem volt. A nagy számítógépnek semmi haszna nem volt, hogy feltörtük. Jajjaj, az nem. Két kisebb. Azt mondja, hogy nincs. Ó, de jó, mind a három jó ide. Hármas. Pont szembe, akkor ez semmi. Megint hármas. Hát esetleg. Nem jót raktam oda. Elmegy a jó életbe. Jaj nem, oda kellett volna felfele. De ez nem jó oda. De hova jó ez? Hülyeséget jelent? Hiába kék, az nem jó sehova. Ó, bakker. De mit csinál? Tedd már bele! Hát, nem teszi bele. Miért? Hát bolond. Meg bolondult, hogy mi az anyja csája van? Szembe olyan nincs. Még hogy nincs, ami nem is látok. Igen. Bizonyíték. De ezt miért nem tudok lefrissíteni? Én ezt nem értem, csak feltörtük, azt minek? De legalább megvan a bizonyíték. Used to be an actuary. Have you tried one of our advanced teller machines? Just one. Rude using the secret techniques of ancient Earth. Adjuk már el a hülyeséget.
too hot to handle. Now we're getting somewhere. Na, elad. Ezt eladjuk, mert lecsuknak miatta. Hűrsisak. Úgy csöves, de nem kell, kösz. Az nem rossz. Ez semmi, ez semmi. Semmi. Pillanat a powerpack. Semmi. Hát ennek a energiái jobb. De a súlya is jobb. Na jó, ezeket majd átrakjuk a hajóra. Ó, és el lehet már adni a műalkotást. Nagy csoda. Mennyitől kell adni nála? A 4 darabot. Még akkor is van nálam 6. Akkor azt ott eladom. Ezt is jó, és nála akkor nem marad több pénz. Hát majd mindig egy picit túl vagyunk lépve a súlyhatáron. Van még itt még egy bolt, oda beszaladunk. This district certainly provides evidence You of should have seen the look. influence Let me know if we spread can from their make a tower deal. and Nála már nem lehet eladni. Az nem kell. Az se kell. Nem érdekel. Jű. Big Bang. Na jó, menjél anyukádba. Jó nehéz ezek a ruhák, ami nálam van, ha ezért nincsen nálam hely. Ja, itt akartam. Digipik van nála. Aminosabb nem. Mi a jó ég kellett nekem? Kenő, nem? Kenőanyag. Szerkezeti anyag, toxin, tápanyag, tömítőanyag. Valami hiányzott nekem. Azt akartam, de nem jut eszembe, mi volt a neve. 2:40 nem vagyunk?
A levegő meg a sugárzás állósága jobb. Csak a pontjai kevés. Termikus meg a sugárzás jobb. Ez ugyanaz, de több az energiája. Jó. Tizenkilencre van. Megjöttünk. Haven't seen a leech in a while. You think the city got them all? Come in and let your cares melt away for a while. You people should leave her alone. What do you want with her? Jó, de mérges lett. Yeah, sure. Tell me another one. You debt collectors are low-life assholes. She's Azt mondja, le van égve a csaj. Now get out of my club before I get really No, really? I'd like to see you try. Azt mondja, kitesz minket. The Crimson Fleet. Oh my, I'm sorry. Na, hogy hogy betolt. I had no idea. Csak meg kellett mondani, hogy a Bíbor flottától jöttünk. Really. Sorry, Ayumi owes a lot of money around town. I'm trying to help her out. But, you know, I have a business to keep afloat. If you want to talk to her, you can A find her in the members lounge. lounge-ba van. Of course, access to the lounge is going to cost you. And I'm not changing my mind about that. Há, igen, meg kell vennünk a belépőt. Whatever you wish. Now sit back, relax, and unwind. Take it easy. Na, várjunk csak. Nézzük, mert volt opcionál is. Igen, lehet zsarolni, meg megölni. És kulcskártya kell tőle. Tudunk felni ugye munkákat. Nem köröznek minket, de jó. A Fanton hajót el kell pusztítani. Ez a kettő ad itt a legnagyobbat. Korzsáírt kell megölni, vagy pedig kalózmartolót, a Wolifit. Felvehetünk. Egyet, hogy legyen. What's up? Aha, nem, és nem tudjuk ellopni tőle a izét, amúgy, belépőt.
Ha, őt meg nem is tudjuk meglopni. Na jó, nem fogunk itt szórakozni, bazd meg. Certainly. De miért nem lehet vele egyezkedni? 5000-et kell fizetnünk, ez nagy kibaszás. Enjoy your drinks. Remélem ott az 5000-et vissza is adják. Yes? Yeah. What do you want? Before you continue, let me save you some time. If you're having a problem with your POW or complain about your rates, you need to contact our customer service department. Anything else? You must be zoned out of your mind because Azt mondja, there's elment no az way eszünk. anyone sober would say something like that. How the hell did you find that? It was Estelle Vincent, wasn't it? That bitch. I knew I should have kept that somewhere else. Here, take this pass. It should get you through the storage room entry to the facility. Na, adott I'm belépőt. warning you though. Once you're inside, you're trespassing in a high security zone. Azt mondja, hogy That means they shoot on sight. igen, lezárt zónából lépünk be. Ha meglátnak, le fognak lőni. I suppose if I don't explain, a copy of that recording you found might end up on the next SSNN report. Okay, fair enough. A few years back, the previous CEO of Generdyne went missing. As the COO, I was next in line for the job. Instead, Bayou muscled his way into the company and gave me an ultimatum. Either back up his bullshit Mr. Harada identity, or I'm gone. I had no choice. But I decided right then and there, I was going to do whatever I could to take what was rightfully mine. If that meant seducing Bayou to tip him off balance, then so be it. Luckily for me, Mike has been incredibly understanding about the whole thing. Ja, mi történt az igazgatóval? Bayou started sticking his nose into Generdyne's business, all but outright demanding a cut of the profits. In response, the CEO made a huge mistake by threatening to take his grievances to the FC. Aha, His shuttle never eltűnt. arrived. Jó. More than you can possibly imagine. Micah is the only person in this godforsaken city that's kept me from going completely under. She doesn't want money, doesn't use me for influence or as a stepping stone to get ahead. She loves me for being me, and I love her for being the same. And when this stupid bullshit is over, and Bayou is 10 fathoms deep under Neon, we'll be there for each other. Forever. If you had to work with Grayson Bayou, you'd understand. The man is still a totally incompetent fool, and he's running our company Ja. into the ground. A csávó földbe döngeli a céget, igen, ezt tudjuk. He's Administrator Bayou's brother, so I can't fire him. I can't reassign him. I can't Azt even mondja, nem yell at rughassa him. ki. It's like having a Nem is cut on your kiabálhat body, bele. and you're A helplessly főnökének. watching yourself bleed to death. Except Ki in our vagy ki case, az we're Isten hemorrhaging testvére? money. Remember, we never talked. Got Azt it? mondja, sose beszéltünk. No, I'm watching you. Na figyel! Yeah? Milyen já? Nem já. Menjünk lefele. Meg innen kifele. I'd be making a fortune if they let us fish. Halló? Ez mi akar lenni? Játék. Halihó.
Are you shooting at flies now? Az igen. Még azt mondja nekem, hogy legyek rá löbök. Bazd meg, te nem láttad azt a hatalmas cápát? Vagy mi a macska volt az? Na ez meg ez kell nekem a kettő közt. Ez csak 91-et sebez. De nagyobb pontossága, gyorsabb. Yeah. Kisebb a tömege. Hát jó, na kipróbáljuk. Mennyivel jobb. Gondolom csak kaját lehet venni, ha lehet egyáltalán. Hát, ki kell mennünk. Jó helyre jöttünk. Don't hesitate to ask. Hello, welcome to Generdyne. Can I... Vagy mégis? I'm sorry to hear that you're having trouble with your service. If you wouldn't mind using one of our customer service terminals to report the... Was there anything else? I'm so sorry, but Mr. Bayou isn't taking appointments at this time. Vajon nem segít senkit? Vagy... Oh, nem fogad senkit, na. Thank you for visiting Generdyne. Hozzáférhetetlen. Félszolgálat. Tele van a várólista. Ki akar velem tolni a játék, vagy mi az anyja? Hogy itten van valami. Aha, be lehet jönni hátul. Semmi. Must be a lot of valuable tech disappearing from Generdyne to justify all the scrutiny of their own employees. Ilyenünk van. Meg... Még elfelejtettem, hogy nem vettnek észre. Pakka meg. Na jó, innen kezdi. Must be a lot of valuable tech disappearing from Generdyne to justify all the scrutiny of their own. Why are you bothering to carry all that? Nem tudom, minek az nekünk, de... Na jó. Mielőtt ide bemegyünk itt bolyócskázni, kérek egy percet. Rögtön jövök.
Itt vagyok, sorry. Na, bolyócskázunk akkor. Aha, háttal van. Hát de hogy vesz észre? Megáll a hátam mögött. Jó. Megint újra töltés. Nem lehet őket lelőni. Vagyis nem szabad őket lelőni. Nem, hogy nem lehet. Na jó. Amit 100-szor mindent felszeregetni. De tudom, hogy hát talál, akkor hogy vesz észre? És ne meg szará rögtön lövöd. Na jó, van bánja, jó Isten. Pedig láthatatlan, akkor is észrevesz. Jó fiú, ennyi sokan vannak itt. Ha kinyírjuk mindenkit, akkor nem lesz áram a városba. Á, basszus. Komolyan. Ki akar velem tolni a játék? A más utat meg nincs. Akkor hogy? Az a köcsök háttalál, akkor hogy vesz észre? Mert a karakter... Szará és szará lövöd. Bazd meg szará! Nem hiszem el amúgy. Meg a játékot sem hiszem el, hogy vesz észre ez a majom, mikor háttal van. Ja, hogyha nem mozgunk, akkor leszünk láthatatlanok. Na jó, ne visz a picsába, bazd meg. Nem fog itt beleszórakozni. Egyen lejjebb kell mennünk. Semmi. Hát ez nem lejjebb visz. Technikus számítógép. Jelentés, jó, semmi. Na, ez is egy megoldás. De még lejjebb. Fecskendő, lőszer, pisztoly. 11 000 ér, hát akkor elvigyük.
Úgyse fognak ért adni annyit. Innen jöttem. Elmegy az anyukájába. Aha. Hát de ez nem... Amaz többet lő. Mint ez a legendás turó. 6 gajót ilyen hamar lő. Hármat lövök egyszerre. Benzol urán. Hát már a robotnak annyi. Ó. Sisok. Az, hogy nem találta el. Nem is értem. Micsoda? Kodosz kráter? Az mi a jó ég? De szarál elvevi még a itt dolgozókat is. Sok mini robot. Baba. Mire láthatatlan, de azért lát. Kippek. Van ebbe valami? HP. Szará mindenkit muszáj lelőni. Az igen. Igen, a villámokból kinyeri az áramot a gép. Pigment. Na jó. Nem fogunk lövöldözni. Itt vagy. Stop, please. Don't you.
If you want the encryption cipher, you're welcome to it. There's no need for all this violence. A bajó. Ja, amúgy honnan tudja Csá, hogy a kódért jöttünk? When you access the computer in the power core, it sends a Küldött neki egy notification értesítést a számítógép. I knew you were coming. I just didn't know when. Look, there's no need to be angry with me. Azt mondja, az én oldalamon I'm on áll. your side. I'm not trying to trick you. You want the cipher? It's yours. Ideadja a kódot. I'd do anything to get back at my brother. Azt mondja, bármit megtenne, hogy visszavágjon a bátyjának. Megérdemli. I think you could safely say that most of Neon would agree. You know, I've spent my entire life living in Ben's shadow. Everything always works out for him, while I've been bouncing from one job to the next, barely keeping afloat. And all the while, he laughs at me behind my back. Thinks it's hilarious to make fun of his stupid brother. Like I wouldn't eventually find out. Yeah, that would be nice. You know what? I am sick to death of being pushed around. It's my turn to take control for once. Azt mondja, átveszi az irányítást. Megadja a jelszót. That should give you access to the cipher and whatever else you need. I'm getting out of here while I still can. After you're done, I suggest you do the same. Azt mondja, elmegy innen, amíg még lehet. Because he's a two-faced son of a bitch, that's why. It's not like I should be surprised. When we were younger, we never got along very well. I mean, he's 11 years older than I am. We had two different mothers. Might as well have been from two separate families. Most normal families, sure. But mine was anything but normal. I never knew my actual mother. She was my father's mistress. And I was told she vanished from Neon when I was only 2 years old. Ben's mother, she didn't give a crap about me. Wouldn't even let me call her mom. I just had to call her Liliana. Can you imagine? And then there's Dad. So buried in the day-to-day operations of Neon, he didn't have time to pay attention to his bastard son. Yeah, I've tried, but I always hit a dead end. It's as though she was here one day and suddenly vanished the next, and then her existence was erased from everyone's memory. I wouldn't be at all surprised if my father had her killed to avoid public embarrassment. That's the kind of man he was. Azt mondja, lehet, hogy megölte az anyját az apja. Yeah, everyone's sorry. Just as sorry as I am. Look, I appreciate what you're trying to do. And it's nice to get this off my chest, but talking about it isn't gonna change a thing. That's why I gave you the encryption cipher. Anything I can do to stick it to Ben, that's the real therapy. Feels good to be in control for a change. Na, vissza kell mennünk Eszterhez. Was it really necessary for you to drag around all that gear?
Aha, a lakosztályába nem tudunk bemenni. Kulcs nincs. Véletlenül asztalon. Azt mondja, idegen bogár, papír nehezék. Ó, oh, őrsikla. Az igen. Elvigyük. Ha kell, ha nem. Na, diszkózunk egyet? Azt mondja, buliban szedjük össze magunkat. Kept you. I believe we Azt have mondja, a sokan lot to megbeszélni valónk. discuss. It's obvious you're here to meet someone. Fortunately for them, they rented this VIP room under a false name. I assume that same someone provided you with that clever little virus you installed into Generdyne's systems. All too well. You know, I should give credit where it's due. That virus is quite impressive. Azt mondja, több tízezekre egy évbe fog kerülni, egy eltávolítsa a vírust. Last time I'll ever take the Crimson Fleet's capabilities for granted. Because, like the majority of revenue-generating businesses in the city, I have a vested interest in Generdyne's profits. But more importantly than simply losing money, I don't like anything in my city being interfered with without my approval. And I'm a businessman, which means I know when to walk away from a deal. You want to know why? It's because I don't negotiate with pirates. They don't understand commitments or contracts. How to get the deal done with finesse. No. For your kind, it's only brute force and violence. Shoot first, take whatever you want. Először leüljük, és utána kérdezünk. Így. That's not how I do business. It may seem that way, but for every rival I've had thrown into the ocean, I've made 2 times as many legitimate deals. Look, I'm not here to debate. I'm here to make an offer. Azt mondja, ajánlatot All you tesz. have to do is tell me who's profiting from the virus you've uploaded. In return, Azt mondja, ha I'll let you mondjuk leave el, the hogy city ki. alive. You make my skin crawl, Bayou. Mi az? Kimondta, hogy telepítsük fel a vírust, és élve elhagyhassuk a várost. You don't have to worry about that in the... You point me to our little mole, and I'll do the rest. You don't even have to get... Tudunk hazudni. Meg is tudjuk mondani, egy ki volt. Hazudjunk. Really? That's the story you're going with. Very well.
There's a body that Neon Security is going to be discovering very soon. One with concrete evidence that links you to the murder. Az igen. I'd say you have about 1 hour. Azt mondja, egy óránk van, hogy elhagyjuk ezt a helyet. You'd have someone killed to pin the crime on us. Oh, you're a wretched excuse Azt for a tuti. human being, Csáltam, babe. lehet egy napi csáva. I assume this concludes our little arrangement, and you'll be leaving our fair city. Oh, when you get back to the key, be certain to give Neva and Delgado my warmest regards. Ha. Hol van a hangtampítós? Aha. Szerbusz. Nem lehet leülni a köcsög. Azt meg. Még ilyet nem lehetett lelőni. Mocskos szemétláda. Hello? Az igen. Can you believe Xenofresh charges us a licensing fee to fish near Neon? Yeah, I know it's mistakes. Hát kell jutunk a másik oldalra. Mi a szar van nálam, hogy túl van terhelve? Önnek is van egy munka, de annyira nem izgat. Semmi. De 64, 105. Nem mondhatnám, hogy hű, de nagy. Nem is vettem fel semmit szerintem, ami olyan. Egy fegyver rémlék. Az nem kell. Az se kell. Always keep plenty of ammo in stock too. The other day, Na hol van a bolt? Feel like making... If you're looking for supplies, this is the... Of course. I have a... Ja, ezt vettem fel. Hát, de mondjuk ez nem is olyan rossz, csak nincs semmilyen képessége. De hát akkor semmi. Igen, erőforrás van nálam, azok foglalják a
Sok helyet. Majd kitegyük a hajón. Madame. Hát nem erre, de másik oldalon jelez. Menjél már oda arra. Ó. Szara, bazd. Bor. Bizonyíték. Pour me a velocity, dummy. I think we're in luck. Estelle, you found a buyer. And in less than a week. I'm impressed. There's just one teeny little catch, though. Whenever there's a catch with you, it ends up costing me money. Before you give me the guillotine, hear me out. The buyer wants the merch, but they want it tomorrow night. And there it is. Do you have any idea what it will cost to get that many crates out of Xenofresh by tomorrow? No, not this time. What if I told you they wanted 15 cases this time, at full price? What about your comrades at the Crimson Fleet? Won't they want a taste? I'd hate to lose half of our profits. You just worry about the shipment. I'll handle the fleet. All right, Estelle. You have a deal. Here's your drink. You're a doll, dummy. Cheers. Glad you're back. Sorry about the whole Benjamin Bayou thing at the Astral Lounge, but I didn't have much of a choice. Can you believe the nerve of that smug son of a bitch? The man is priceless. Ja, elég mocsak a csávó. Well, I was hoping we'd celebrate your return with some drinks and a pile of Aurora. I was about to start partying early when Boone Morgan tipped me off that Bayou was on his way down with some neon security goons. I'm pretty sure I missed him by less than a minute. Left a ton of good stuff behind, damn it. You're not the least bit concerned that he found the virus and figured out where we were meeting that quickly. Must be nice to be so naive. That might help you sleep at night, but doesn't do me a hell of a lot of good. Since Bayou flagged the virus, I can't risk accessing the system now. All that work I did trying to crack Generdyne is gone. Now I'm in a bit of a bind. The prep work for this job put me in deep for a bunch of cash, and I have no way to pay it all back. A business partner of mine named Nix was the author of the virus. Don't know if you know him or not. Then there's the folks I paid to keep an eye on Ayumi Komiko, a few of the guards at Generdyne. Like I said, it was a huge job. Honestly, I shouldn't be revealing my sources because that puts you on their radar as well. But hey, you asked. That's pretty cool of you to offer, but I know what he's gonna say. Sorry, Estelle. This was your scheme. You're on your own. Believe me, he's not gonna be much help. Look, I was hoping you'd pick up on what I was trying to ask. What the hell with it? I'll just ask. Can you cut me in for a little bit of cash you're making on this job? I mean, I did get you inside and practically hand you the data on the grid. She's right, you know. Without her help, you never would have found your way into General. Jó, adunk neki egy kis pénzt, na. Yeah,
I know, and I wouldn't ask if I wasn't in a bind. I don't want the entire... How much are you willing? Mennyitől vagyunk hajlandó megválni? Azt mondja, hogy 9000. Azt tudom, mennyit kapunk a munkáért. Well, it's a bit less than I was hoping for, but thanks all the same. At least you gave a crap enough to cut me in at all. That was a bit less than I was expecting as well. But at least you've gained something for your efforts. Azt mondja, még Sarának se Alright, I tetszett. guess we're done here. Tell Delgado if he ever needs me for anything else. I've still got his back. And hey, you won't be hearing Rook from me anymore. As far as I'm concerned, you're one of us now. If anyone tries to tell you otherwise, you send... Now, how did I know you were gonna ask me that? Honestly, doesn't matter if I believe that Kryx's legacy exists or not. If the man thinks that chasing shadows is gonna make us rich, then who the hell am I to judge, right? I mean, I'm not gonna jump off a cliff for him or anything, but hey, he needs an extra ship at his side. He's got it. Na Put jó. a good word to Delgado for me, will you? Jó, szólok. Majd szóljunk. Szará meg elmész a nyübe. Még nem tetszik neki, hogy adtam 2000-et a csajnak. De az egész munkája nem tudnak adni annyit. Meg keveset adtam. Hát mennyit kellett volna? 9000-et? Nem, meg én leszek mínuszban. Nem! Basz meg! Na, ennyi. De nem. Azt hittem, ha leesik, meghal, de nem. Raise. Oda kéne mennünk a hajóhoz. Stop running if you know what's good for you! Neon security, stop immediately! Hagyjál már békét. Freeze! Neon's... Hát ebben mi a faszom baja van a csávónak? Why do I all... Szarának nem tetszett, akkor jó. Örülök neki, akkor meg na. Te is meghalsz, te is. Na, Szara. Nyald meg a habot. Semmit nem csinálok, akkor csesztetnek. Az igen. Most befele mutat, azt nem is arra kell jönnöm. Hát, bolond a játék.
Nem vissza kell mennünk a kulcshoz. Biztonsági el fog kötekedni. Dehogy állok, hagyjál már békét. Mi a... Jó ég van ezekkel. Bírom, mostáig nem csesztettek, most vagy nem csinálok semmit, erre csesztetnek. Na, gyertek, kapjatok el. Hova lett a... Nem mondok semmit. Hát, itt van a izéje. Szállítója. Na nézzük. Jó, bebugolt a játék. Azért. Hajtóművet se jelzi. Megy el. Switching over to standard engines. Green lights on outer hatch. We're docked. Time to get this ship moving. Na mondjad. All hell's breaking loose, Rook. Delgado needs you in the repair bay with Jazz as soon as possible. Az mondja, Delgadónak szüksége van ránk. Respect. That's why you're here? Look around you. The only reason all these losers are here is to earn credits or die trying. When I feel like you've earned it, I'll stop calling you Rook. Right now, we've got a crisis on our hands. Hooray! You got the conduction gizmo. You did exactly what we asked you to do. Good work. Aha, bereges meg a fejed. Are you ignoring me or something? I just said... Jó, van, már vészhelyzet van. Oh, it's bad. Real bad. Delgado will fill you in. Azt mondja, nagyon rossz a helyzet. Now get your ass to the repair bay. Vanszoljam a seggem. Na jó. Már mindjárt oda vonszolom a seggem. Csak először... You might find a deal or two here. Vele akarok beszélni. Nem az Aurórát akarom eladni. Hanem eztet. Kettőt? Hát... Jobb, mint a semmi. The spatters of blood covering all the stolen goods, of course. Megnézzük meg a másik. I don't see anything you like. Now you're... Na, nála van elég sok pénz, úgyhogy eladtuk.
az egészet. Don't miss Király. me too much. That last shot didn't pan out. I need something bigger. And you are sure we will have those defense batteries up and running? No, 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 no. I'm not sure. They're in bad shape, Dal. Really bad shape. I'm already using duct tape and spit to keep the station from falling apart, and you want me to pull a rabbit out of my hat? I don't want to hear excuses. I want to hear that it's going to be fixed. Period. Get it done. All right. I'm on it. You want to quit standing there and hand over the conduction grid data? Nothing you need to worry about. Stay in your own space lane and let Jazz do her damn job. Now. Wow. Really? You know what else isn't easy? Listening to complaints and excuses. Azt mondja, nem könnyű hallgatni a panaszkodásunkat. All right, I get it. Just... All right, listen up because I don't want to repeat this twice. We've gotten word that UC Systef is massing somewhere nearby for an attack on the key. While we prepare for their arrival, I want you to head straight for Bannock 4 and bring Kryx's legacy home. Aha, meg akarják őket támadni. I have a very reliable source at Mast. They were so concerned that the threat was real, they actually jumped the information out to us right away. Azt mondja, Kryx örökséget védjük meg. Paying attention? The only reason half the fleet's captains haven't scattered across the settled systems is because they're waiting for their part of the score. No money means no protection. No protection means we are done when Systef arrives. Simple enough for you? Hát tudunk maradni, harcolni. Vagy elmenni. Lay it out, Jazz. All right, first things first. I'm gonna upload this data you snagged from Generdyne into the Key's databanks. All you need to do is build and then install a conduction grid module onto your ship. Oh, and if you haven't already, you'll need the comm spike module installed as well. While we're at it, perhaps we should fetch your groceries for you as well? Once your ship is ready, jump out to Bannock 4, board the Legacy, and bring us... Bannock 4-re. Na jó. Exactly. I already have one ready for you. After you board the Legacy, be on the lookout for 2 transfer modules. They're special keys that allow access to the ship's vault. Ó, speciális kulcsot kell keresnünk a páncélteremhez. Hook up the data core and download everything they've got. And before you get any bright ideas, like running off with the money, that currency is going to be heavily encrypted. Only a genius like Shinya will be able to crack that encryption. So bring it back here right away. Because those Galbank ships were carrying so much money, they didn't even trust their own crew. Az jó, saját legénységükből se bíztak. Yeah? I sure hope so. Look, I'm gonna make this real simple for you. If that money ends up anywhere but the key, I will hunt you down and pry it out. Azt mondja, ha máshol kerül a pénz, levadász minket. The toughest nut to crack is if UC Systef brings in the vigilance. That Commander Ikande has himself a hell of a ship there. Advanced shield tech, bristling with weapons. I would love to see that thing burn. If we hope to stand a chance against it, we need those defensive batteries and Kryx's legacy. Come back with Kryx's legacy, or don't come back at all. Azt mondja, Kryx örökségével jöjjünk vissza, hogy ne is jöjjünk vissza. Egyáltalán. Semmi. Csak feljegyzés. If you need credits, hit up the mission boards at the core. Mert beszélni kell csajja, ne cseszél már. I need to get those defensive batteries online, so make this fast.
Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system, so should be an easy install. This is it. Don't screw this up. I need to get those defensive the comm spike traces and decrypts coded signals. As long as you have a jeleket és transponder ID, you can dekódolja. track pretty much anything. That És file you tudjuk lifted from the követni, Galbank archives hogy hol lesz contains a the legacy Galbanknak a which I'll hajója. program into your nav system. All you have to do is get within the vicinity of Bannock 4, and the comm spike will automatically point you to the target. Aha, csak a Bannock közelébe kell kerülnünk, és onnan már fog vezetni. Well, you already know that the conduction grid does a pretty nifty trick. It absorbs extreme voltage and converts it to usable power on neon. The version for your ship can still absorb incoming electrical energy, like, say, the EM field surrounding Bannock 4. Igen, hajón képes elnyerni az energiát, de nem képes Instead, tárolni. it just scatters the EM harmlessly away from the hull, insulating you from frying every Úgyhogy circuit szét fogja szórni a hajó körül ezt a felesleges áramot. weapon resistant and boost its shield regen. Lucky you. Make us all proud. Mi a jó Isten kell még veled beszélni? There are 3 defensive batteries, basically high-powered military space turrets, triangulated around the key. They were part of the UC's original defenses for the station. Pretty effective, too. Can put some serious hurt on enemy spacecraft. The good news is that the batteries have an incredibly wide field of coverage, so they can pick off ships trying to reach the key from A 3 nagy ágyú, ami védi ezt a helyet. and are expensive as hell to keep operational. Amúgy You just watch your butt out there. nem tudom, mi a baj a játéknak. Might be on your 6. Jaj, hogy ő rajta keresztül kell a hajótestbe beépíteni? Azt a betyár... Jó, értem, mit akar. Módosítani kell a hajónkat. Nem lehetne egyszerűbb leírni a játéknak? Visiting with the Crimson Fleet, eh? Always a pleasure. I need to get those defensive batteries online, so not a problem. Conduction grid. Sure. Na, egy kis módosítás, igen. Hoppa, meg lenne ezt az akármitba. Hát tegyünk már akkor már ablakot, már ha itt vagyunk. Na, kezdve keressük meg ezt a pajzsot. Vagy mi a jó Isten kéne kerestünk, mert minek jelezné. Compspike. Na. Azt mondja, a vezetési rács. Növeli a pajzs regenerációt, igen. Mind a kettőt fel kell csapni. Egyik. Másik király. Mi van még itt? A3, A4 azt mondja, hogy letapogatási zavaró.
Azt mondja, 30%-a növeli a kitérési esélyt, hogyha pajzsolt rakománymodulunk van, amiben van csempészár. 4000-ért. Simán. Na, akkor gyerünk. Ó, de bugos. Muszáj kitálni, attól vagyunk terhelve, a cuccot le kell rakni. A cuccmaukot. Na. 194. Jajjaj, sima. Sima ügy. Let's go. Na keressük meg akkor azt a örökséget. Banok. Nem fedeztél fel helyszínt, hát igen, kösz. Oda se lehet menni, jó? Akkor ugrunk a legközelebbire. Legalább működnek a hajtóművek már, elmúlt a bug. Gyenge üzleti fájdalom. Na, azt nem mondta, hogy nem lesz olyan nálam. De van, na azért. Muszáj egyesével. Jaj, ez Mattis. Jó. Ilyet utánam felőle. Oh. Van rajta pár dolog.
Azt mondja, a víz radioaktív. Ó, és elég nagy bolygó. Nem akarok oda, nem ide akarok menni. De légy szíves. Na ja, hol van a csávó? Miért nem jön utánam? Na? Megmutassuk neki, hogy ki az erősebb. Jump complete. All propulsion restored. I hope our conduction grid holds. Otherwise that EM radiation will overload every circuit on this ship. Oh, keeping my fingers crossed. Nem lehet szétlőni itt a sziklákat? Gázóriás. Mik vannak itten? Banok 1, banok 3, igen, banok 2, 4A, banok 4B. Négyezerre van. Igen, nem működik. Elvileg. És mi történt a hajómmal? Ezt megmondaná valaki? Otherwise that EM radiation will overload every circuit on this ship. Oh, keeping my fingers crossed. Aha, hogy szedi le a pajzsunkat. Arra nem volt szó. Ebben mehetne gyorsabban. All right, let's siphon that airlock and get aboard. Well, that was fun. Now what? Look at the damage to these robots. We're not the first people to set foot on the Legacy since it was trapped. Nem, mik vagyunk az elsők, akik ide jöttek, az jó. Elvileg senki nem tudott ide jönni, akkor hogy?
Jó. Igen. Rotor. Aha. Na, azt elvigyük. Az meg. Lehet, hogy itten azért ki kell nyitni a ládát egy ilyen helyen. Nem biztos, hogy ide még egyszer fogjunk jönni. Hát... egyszer. Crew recording initiated. Alright, the system should be all set up. Just shout out what you want the computer to record. Should work for everyone. Okay, fine. Now, give me the bad news. The bad news is that our engines and grav drive are destroyed, and we're drifting toward Bannock 4. Igen, a balak 4 felé sodródnak. Doesn't that put a smack into Bannock's EM field? We hit that, every circuit on this ship will overload! Easy, Simmons. What's easy about it? Huh? She's right. We end up in that electromagnetic radiation. Yeah, it does. Dead. Hey, there's no need to talk like that. It's Simmons' first time out. Can't you see she's scared? Yeah, Bakara, pipe down. You aren't helping. Everyone stop. Right now. We all need to take a breath. We're in bad shape, but I need everyone alert and level-headed so we can figure a way out of this mess. It's absolutely freezing here. You're my engineer. Give me options. Recommend extended We exposure don't have any without options. Kellner and I need to work on a shielding solution. Fixing the propulsion isn't even on the table. Fine. You two get on it. Simmons and Bakara, I want you to walk the ship and give me a full damage report. Mayfield? Igen, kárjelentést csinálnak. Let's move out, people. Crew recording terminated. És tovább nincs. De robotokat látunk itt, hogy meg vannak keseredve, de... Ja, a legénységet nem látni. Crew recording initiated. I wouldn't go near Osterholt. He's drunk and he's got a pistol. Oh my god, are you alright? Tell me exactly what happened. I was bringing Osterholt his food. When I got near the cred tank vault entrance, I found him sitting on the floor. Bottle in one hand, gun in the other. He say anything directly to you? Anything threatening? No, he just stared at me and kept drinking from the bottle. The gun wasn't even pointed my way. What's happening to him, Captain? What's happening to all of us? First Bakara kills himself and now this? You have to help us. God damn it! Az egyik csáv megölte magát. I thought Bakara would be okay. How the hell did I know Aha, he'd itt never come vannak out of that páran. room alive? Everyone's looking to me for answers. Well, guess what? I don't have them. This whole thing's falling apart, and it's my fault. Captain, come back. Please. I'm sorry. You didn't do anything wrong, Simmons. I'll go talk to her. Crew recording terminated. Vége. Ja, egyik a székbe, másik az ágyból meghalva. See if they've got any weapons or ammo. Nem, azt csinálom, bakker. Kösz, szara. Hát, fajok eredetek, credit. Semmi.
Kártyáztak. Tegyük fel. Crew recording initiated. It's 20 napja vannak itt, elfogytak a készletek, igen. since supplies dried up. Ezt mondja, üres póker a stadbámú. Here I am, staring at an empty poker table. Mi az utolsó játék? After Simmons passed, we kept trying to get together at least once a day for a game. Igen, Simmons meghalt. Kellner and Leong were the next ones to step away. They wanted to be together at the end. Leong. Then it was just Mayfield. We played for hours. Now I'm alone. I just wanted to leave this recording for anyone that finds the legacy trapped above Bannock 4. That's all. For now. Hát jó. Deal myself a few hands and call it a day. I miss you, Trembly. And I'll be joining you soon. GB Legacy. Signing off. Ő volt az utolsó túlélő a hajón. Hát azért így elég szar lehetett meghalni, bazd meg. Nem tudtak innen kimenni. You're carrying too many odds and ends. Time to let something go. Zsoldos űrsisak. Gyere, öcsém, rémizget itt. De mind pont jobb oldalon van az izéje. Aha, ez jó. Na nézzük, mi van itt. Javítja az erőnlét, orvosság. Jó, bazd meg. Mindjárt megnézzük, hogy mi van ott. Mi történt vele. Hát... Ja... Igen, őről volt a Chow, kiről az előbb szó volt, hogy csak ült a sarokba és ivott, és egyik kezébe fegyver volt, másikban meg a pia. De miért kell felfedező űrsisok? Kapitányi. Tároló. Igen, nem térhet el a kérlek útvonaltól, csak a arra koordinátára mehet, igen, nem hol kell, és ott átadja a csomagot. A legénységi tag, medik, legénységi tag, mérnök. Ja, hát itt vannak az akták.
Na jó, mert egy szabadon marad. Na így. A rabszol egy könyvért kellett feltörni a széfet. Ó, bad meg. Jól mondták, hogy ezek ketten akartak maradni. Crew recording initiated. All right, it's recording. So like you were saying, that's all we have left. If we stretch things out and cut our rations in half, I'd say we'll be out of food in a week, maybe 9 days. How do I do it, Kellner? How do I tell everyone we're all going to die? You don't have to. Everyone knows. They're all making peace. Ja, mindenki megbékélt vele, meg fognak halni. They simply chose to handle it by giving up early Ja, ez and az, taking hogy their own lives. ketten öngyilkosok lettek. Azt mondja, milliónyi kredit van lent. Azt mondja, teljesen értéktelen most már. That I could buy another ship, fly us all out of here. I wonder if Galbang will even bother to send word to my family, to any of our families. Captain, listen. You're not at fault for what happened. Those ships came out of nowhere. The fact that we've lived this long is a gift. A miracle. Which means we should enjoy every second of the time that remains. Right, crewman Kellner? My thoughts exactly. Captain. Come closer. I need you to hold me. Crew recording terminated. Bíbor kabin. Azt mondja, kapitányi kalap. Bazd meg. Miért kell megint feltörni? Aj, get. Igen, unatkozott, aki csinálta a játékot, bassz. Minden centiméteren fel kell törni valami zárat. Hogy mi van? Semmi nem jó sehova. Hát mi a jó ég? Elmész a nyübe. És tudja, valami szar izé van benne. Van az a lehetőségem, vagy pedig, hogy a két kicsi és egy egyes. Meglássuk. Ez ide jó. Na jó, király. Hát tudtam, mélybányász, mert hasonlított rá. Ó, elmész a nyukádba. Itt voltunk, jó, itt vannak a legénység, igen, az a fele a hajónak semmi, az zárt. Itt már nem volt semmi, jó, egyenesen. Ciao, itt van. Set aside anything useful and just leave the rest. Kommunikációs relé, amiből hülyeséget felvettem. Felvegyük a puskát.
Hát 13 000 hogy annyiba kerül, de fogunk érte kapni, hogy 300-ot. Mindegy nagy ez a hajó. Ezt a betyárját. Itt van még felvonó is. Ja, ez az MP-s nyavaja. Ilyenünk van. Azt mondja, a hajós dokkoló hajó információ. A hajó neve Erebos. Tehát katasztrofális sérülése van. Azt mondja, 03-as kikötő lezárva súlyos sérülés miatt. Itt semmilyen információ. Nincs. Akkor lehet, hogy ez szabad. Ott és ott van egy legénységi tag. Transfer modul. Aha, és... Akkor most hol van az a páncélterem, akkor nem ott lefele a lifttel? Mi a jó Isten van lent? Vagy csak ennyi? Ja, hogy azt hittem, hogy ez a lift még megy lejjebb. Jó. Csak 2 emelet van. Na nézzük azt a pace-t. Ott semmi, az nem működik. Lézerpuska. Carrying enough clutter there, or should we find some more? Elég kacatot gyűjtöttem, nem? Azt mondja, hozzáférés, grid tank. Opcionális kaptunk. Hát ebben nem lehet bemenni. Pedig tudja, hogy valahogy be lehet, tehát ott van fegyver. És most? Ott is van bent egy olyan nyavaja. Még egy ugyanolyan fegyver. Oké.
Nem, biztonságért aktív. De arról volt szó, hogy... Hát jó, hogy senki nincs fedélzeten. Itt jó harci robot, meg mit tudom én. Azt mondja, harci zóna. Azt mondja, hatalmas kár. Mi a... Zsoldos sisok. Világok háborúja. Valamilyen könyv. Ez a napló. Ez nem Na mi a Robikám? Amilyen nagy, olyan hamar elbutott. A zárva van. Itt a reaktor. Azt mondja, sugárzás veszély. Zárd be azt a retkes ajtót. Ipari robot. Addig leüt a robot. Kinyitom az ajtót. Jaj. Anyukáddal szórakozzál. Haha, robot van ott. System failure. All systems. Nyújtó szerkezet. Na jó, nem bánom. Digipikket teljel visszakapjuk, de ő szer. Abba is van egy robot. Nem tudom magamhoz fogni. Valamikor magamhoz tudom csatlakoztatni a robotokat. De nem látok irányító rendszert. A védve van, nem mondom, hogy mit tudom én, hogy hű, de jó. Hogy? Aha. De azért na, elég erősek. Csak az enyém erősebb a fegyver. Nézzük már meg, hogy van-e nálam olyan, hogy... Ó, sugárzás. Hát annak tök mindegy.
Ez nem. Levegő sugárzásra nincs jobb. Nem tudom, fogunk-e sérülni, vagy nem. Nem kéne. Mi? Mi van? Fel kell tennünk a reaktorra itt a gépet. Ez semmi, akkor marad ez. Lefegyverzés. Állapot hatástalanítva. Távoli robotvezérés. Újra kalibráljuk a robotot még, ami úgy van. Távoli toronyvezérés. Azt mondja, nincs ilyen. Itt van a hajó magja, az piros. Ez zöld. De miért? Amaz fent van, ez lent van. Ez működik, amaz meg van szomorodva. Innen már kijöttek a robotok, úgyhogy szerintem már több nem értem vele semmit vele az aktiválással. $20,000 ér. Elvileg. Mire lő? Biztonsági kamerára. Innen is kijött a két robot. Fasza. Ezt is fel kell törni. Ez nem. A riasztórendszer. Hát a robot betér és már hiába fogom én beállítni. A robot egy sem maradt. Mindet kiszedtük. Nézzük azt a hatalmas lóvét, még azért itt van robot. Egy, kettő, három. Hű. Kicsit megint megterhe.
Hetem. Na megint akkor fog meglelni a vezérlőt, meg amikor... Az egész robotot lesz lőve. Nem tudom mi van, gyorsan felkapom. Kell keresni egy vezérlőt. Na, addig szereleszette. Find anything useful? Massive damage. Baszki, hol kell ezeket átállítani? Mindig olyan szar helyre van téve a vezérlőjük, hogy... Először kinyírod mindent, azt csak utána leled meg. Catastrophic damage. Tuti itt lesz bent. És persze, elmész egy... Milyen kivert kutya? Ha elmész tényleg a jó édesanyja. Jó, nem itt visszajöttem. Akkor fogalma nincs, hogy hol van a vezérlő. Az a 3 a helyén van. Menj már szára oldalra. Ezt ugye itt kinyírt a szere, nem volt semmi, igen, itt körbe mentünk, jó. Cool lenne ez a hajó, bakker. Megint csukva van az ajtó.
És nem jó. Vicc. Case vicc. Érted? Case vicc. Nem jó, egy se. A saját izéje nem jó. 4 választásod van, és nem jó. Már eleve nem jó. I haven't seen a lock picked that easily since I traveled with Vladimir Solk. Be lehet törni ide. De minek? Mi értelme van ennek? Az ilyen hülyeségnek. Csak elhozod vele az időt, és szar nincs előtte. Azt mondja, nem működik a páncélterem kinyitójába, kér. És kezdi már a fasságot. Tudtam, hogy be lesz zárva. Millióba fogadtam volna, hogy ez be lesz zárva. Meg ebbe, hogy kibaszik velem. És nem jó, ért, semmi nem jó neki. Megint a saját első getcie, és nem jó neki. Érted? Számít, robot basszartig, meg minden. De egy nyomorék számítógép nincs, hogy átállíts, vagy állítsd. Lefegyverzés, jó? Végre bazd meg. Nem, harci gátló. Mindenkire rátámad. Inkább minket védjen a torony. Azt, hogy a fegyverzetet kikapcsolt. Akkor hogy most megy? Na, most már nem
fognak csesztetni a robotok. Vedd fel ezt a digipiket úgy. Se a robotok, se az izé. A lövegek semmi. Nem fog minket most már csesztetni. Azt mondja, balisztikus pajzs. Növeli a súlyát. Ó, hozzátesz valamennyit. Nem mondom sokat. Akkor már semmi értelme nem volt. Nem akartak kilépni amúgy, de mindegy. Második mód. Árnyékolás, érzékelő töm. Azt mondja, nincs mód. Növeli a súlyát. Mondja, nem sokat tesz hozzá. Kevesebb a súlya, de többet érték. Na, ne legyen. Karácsony. Ha nincs hozzá egy dolog, de jó. Vagy pisztoly, itt meg van lőszer. Szétnézni gyorsan itt lent. Szia robot! Itt van egy kis vér. Amúgy semmi. Még ott egy robot bezárva. Kommunikációs relé van egy ilyen nagy dobozba. Cserd meg, mint pénz. Rengeteg pénz van, bach. Ezt a betyár. Jaj, ez volt az ajtó, honnan először jönni akartam. De itt van egy elveszett hajó. Színig glowéva. Színig van minden pénzzel. Fogjuk meg az egész hajót, vigyük itt a rossz bajba.
Beowulf. Figyelni kell seggünkre, vagy kifogyott a lőszer. Az erős fegyverből, vagy sem sok van benne. Dögölj meg, úgy. Millió robot itt van. És még valami be van zárva. Ide megint nem lehet bemenni, pedig ott vagy csomó idei holmiben. Vald meg anyádot! Szállj, gyere ki onnan! Well, I suppose they're not going to need it anymore. Neki biztos nem lesz rá szüksége, jó mondod. A vezérét kerestem amúgy, hát szokásos, hogy nincs. Páncél. Jó, tudom hol kell venni, de azért... Ritka fegyver. Amúgy bírom, itt van, mondjuk, hogy itt van vagy 1 millió a hajóm, durván csak 1 millió, azt fogom belőle kapni 1000-est. Módosított évheggesztő. Sisak, ruha. Jő, most már tényleg minden hülyeséget el kell szadnunk. Could that be? Oh my word. Is this Jasper Kryx? Did he get this close? Only to be trapped here like the Legacy's crew?
Azt mondja Szere, hogy adott Kryx lesz. És ő is ugyanúgy itt ragadt, mint ennek a hajónak a legénysége. Hát akkor érdemes volt kajtatni a pénzt. Legénység is meghalt. Csak a legénység ugye hamarabb. De meg eljött a pénzért, azt ő is itt maradt. Ennyi. Legalább szép kilátás volt neki, csomó pénz. Legendás. Jó, te csomó pénz a földön. Aha. Nem olyan sok, lehetne több. Bizonyíték. Na hallgassuk. Azt mondja 6-7 nap. Azt mondja, a hajójára kifogyott az élelem. Ja, igaza van. Ez a legjobb kilátás az egész hajó. Azt mondja, most már megbánta, hogy idejött, és minden pénzt megadna, hogy hazamenjen. Hát igen. Izának. Ki az Ida? Valaki itt hagyta őt, tehát akkor... Crew recording terminated. External communication detected. Automated recording system activated. Na, nézzük. Iza Melant. Are you there, Legacy? Holy shit. Isa, is that you? Isa, I'm here. Yes, I can read you. Jasper Kryx. You're still alive? You always were one tough son of a bitch. Yeah, I'm alive. No thanks to you. A month? Really? You left me to sit here and panic for a month. We said you'd wait a week, tops. Wait a moment. I think broadcasting from outside the EM field is interfering with my comms. Did I just hear Jasper Kryx the Great admit that he was panicking about something? Yeah. How about we cut the crap and you get my ass out of here? Come on, there has to be millions of credits here. We're rich. You know what? I think I'm going to pass. Oh, csaj, cseszett rá a pénzre. Remember how you temporarily placed me in charge of the fleet? Well, right then I decided to make Azt the job mondja, inkább permanent. átveszi a flotta vezetését. All I had to do was make some alterations to your shielding plans. Mainly the footnotes where the lead technician mentions it needs more work. I even paid a tech to ensure a few of your ship's power connections were dodgy, just in case. Yet, look at you now. Frankly, I'm surprised those shields held long enough for you to make it through the storm. Aha, megrongálta a hajóját. I'm in charge of the fleet. Csaj kibaszott vele és megrongáltatta a hajóját. Blah, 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 blah. Yeah, see, I thought I was clear. I'm in charge. You're dead. Well, I won't tell everyone that. I'll spin some story
about you running off into the sunset with loot in hand. Oh, very romantic. The fleet will eat it up. You don't care about the credits? Isn't that what this is all about? Fleet is family, remember? If we can't depend on each other, then what the fuck is the point? You idiot. Don't you get it? Boarding the Legacy is a one-way journey. The technology simply doesn't exist to pull off your stupid eyes. And don't quote me the fleet's motto. I listened to that bullshit for years while you made deals and cut me out of them. You call that family? You know what? Ide kellett betennünk a két kártyát. Giving me a chance to say goodbye. So, goodbye? There. All done. Issa? Issa? Are you still there? Power reserves insufficient for requested Answer action. me. Crew recording terminated. Insufficient for requested action. Jó, kibaszott vele, a nagy főnökkel, ennyi volt neki. Elrontotta a hajóját, nem tudott hazamenni, akkor meg azért volt ott az egyik dokkolónál meg sérül egy hajó. Igen, minden aktiválódik, tornyok, robotok, igen, észrevettem. Na jó, hallgassuk meg ezt az utolsót. If you're overloaded, we should stop and prioritize what we're carrying. Nothing. Complete waste of time. I've tried everything I can possibly think of and I end up right where I started. Oh, here I thought I was so clever. Thought I had it all figured out. First, fix my ship and get the prototype shielding back online. Second, shunt the power from the cred tank array back to the system to drain the credits. And then third, haul ass back to my ship before the EM field rips apart the Legacy. 3 easy steps, right? Only problem is, I'm stuck at step 1. Every system on my ship is Ja, dead, na beállt rendszere a hajóját. I can't believe I came all this way, just to end up stuck here like the poor bastards who ran the Ja. ship. Most mondja, hogy ugyanúgy itt ragadt, mint ezek a szerencsétlenek ezen a hajón. Wait a second. Issa. Ja. Issa will figure it out. Aha, Issa. Majd Issa rájön, hogy ő itt ragadt. She'll know something's up when I miss the rendezvous. After all, we're supposed to split the loot. All I have to do is sit tight and wait until she figures out that something's gone wrong. And she'll come here looking for me. In the meantime, I should start rationing my food. I could be waiting for a while. Crew recording terminated. Na, felkapcsoltuk a rendszert, beraktuk a kártyát az olvasóba. Beginning currency transfer. Please stand by. Ó, de kurva jól néz ki. És akkor így beragadtam. Na, és akkor most már nem kék. Minden átutalódott ide. Az egyik az enyém, remélem. Bírom, hogyha egyszer... Milyen jó Isten történt?
Elektromágneses vihar. Nem elég vihar van ki? Így is alig bírta a hajó. Azt mondja, azonnali evakuálás kell. Érted? Azt sem tudom, mióta itt áll a hajó. Semmi baja nem volt, most egy, hogy elvettük a PC-t, és elrugom. De ugorjál már, a fasz csinál ez a szar. Honnan a retek ajtó? My sensors are picking up suspicious activity. Massive damage. Meg fogunk dögleni. Menjél már magadnak a jó égbe. De... telítseszik gázzal a hajót, és meneküljél el. És még meg se kapaszkodik. Nem lesz annyi életem. Az a sárga szar megyen hettarákba. Na, ez kellett. De jó, hogy ide átjövök, és innen hova picsába megyek, amikor itt nincsen út. Erre kell kijutnom, de mégsem, nem? Ahó, játék, csezd meg. Tára inkább... nem mutattad volna, merre kell menni. Semmit nem látni ettől a retékkőztől. Nézd oda! Ugye jó, így nézzen erre a hajóra, meg szarára is a gubba van.
baj. Nem el kell itt menni? Ha még a saját hajómosítom, honnan jövök be? Oh, pardon me. Is that your stomach or mine? Clamps released. Az igen. Ennyi volt. Ennyi maradt belőle. Semmi. Jó, megsemmisült. De az veszélyes bolygó. Várjál már egy kicsit, állj meg! Ezt akarom megnézni. Ott másik bolygó körül is ilyen vihar van. Nem. Érdekes. Csak a Banok 4 körül. Tudományos előőrs. Civil helyőrség, az igen. 2 tudományos előőrs is van. Azt mondja, itt van urán, nikkel, víz, argon. Még ide is jó volna egy előőrs csinálni, elég jó néz ki. Hogy elnézem, meg be is kell segíteni. Hatos szintű hajókkal nem bír. Hát elég szarul néz ki. Alright, don't stand there looking stupid. Everything's going to hell and Delgado needs you in operations. Please don't tell me you actually believe that was everything Sistef had. Wake the hell up! Ikande's throwing everything he's got at us, but we're planning on pushing his sorry ass all the way back to Jemison. That is unless you want to keep standing here talking while the... Jó, Anna, megyünk már a főnököthöz. Takadjon meg.
You know, I've always wondered, if someone made a mess on this station, would anyone even notice? I don't know if you've heard, but SysDef's decided to pay us a little visit. Jó hosszú ez a küldetés azért. Amióta csináljuk. Is that it? That is Kryx's legacy? Dios mío. I can't believe it's right here. Jazz, fire up the analyzer. Can you confirm? It's true. You were right all along, Del. You know, there were moments, doubts. I almost stopped believing it was real, that I was chasing ghosts. But then came that day on Subarov, and everything changed. And now, here it is. Kryx's legacy. Our future. Of that, there can be no doubt. Agreed. Kryx's legacy secured our financial freedom. But what good are creds if you can't Na ez az, mit ér a pénzt, nem tudod only one thing elkölteni. stands in our way. The Azt vigilance. mondja, utomba áll az éberség. Csatahajó. Speak of the devil. Jazz, what is the situation? Looks like Ikande is starting to move. Ikande. Typical SysDef. The sharks are so bloodthirsty, they won't even give us time to bask in the moment. You can hardly blame the man. After all, his worst fears just came to light. Mi a They're miért? afraid of us. With Kryx's legacy in hand, Ikande knows we're unstoppable. Aha, szóval Ikandék It's a is támadnak, meg még amazok desperate is. end with UC SysDef losing everything. Ikande doesn't give a damn. He doesn't need the legacy. He's just terrified what we'll do with all the credits. Ikandé That nem is, kell a if we pénzt, szarik rá. survive this encounter and get to spend them. Those first few SysDef ships were only scouts, trying to confuse us and probe our defenses. Which means they're playing it smart. They're gonna try to take out our defensive batteries before bringing in their big guns. The batteries are the only thing we have with enough electromagnetic firepower to punch through the Vigilance's hardened shielding. We lose those batteries, we lose everything. Hey, genius. Did you listen to a word I said? The Vigilance's shields are close to impenetrable. The defensive batteries are the only thing we have. Jazz, lay the plan out. We're gonna hold the fort here while you hop back into your bird and head for those defensive batteries. For optimal firing coverage, we're keeping them far from the key and each other. So you'll have to jump to each one individually. You see any SysDef ships get within pissing distance of the batteries? You take them out. Ja. In the Meg kell meantime, we védenünk secure Kryx's legacy here and have a Shinya begin... bázist. I don't care what you think. Now that the legacy is here, I'm not letting it slip through my fingers. Receiving a cut of those credits is the only thing that is convincing the fleet's captains that it's worth risking their own lives to defend the key. Hey, if it's any help, you can count on one hell of a party when you get back. Nem szarom le a bulidat, nekem pénzt adjál. Once the batteries are online, we will start our attack of the Vigilance. We'll tear apart the shields, board the ship, and bring Ikande to his knee. No, we might not get another chance. The Vigilance will only be in range because they think we are defenseless. We need to strike quickly and then board the ship the moment their shields are down. If we wait too long, they'll have time to recharge. There's no room for doubt now. When you found the legacy, you erased all of it. Oh, and one last thing before you go. In preparation for the attack, Ikande arrested some of our people. While you're aboard the Vigilance, you Mi might... kell szabadítanunk meg az that's it. embereit If you is. have any Kár is. questions, now's the time. Otherwise...
És te erre mit mondjak? We're loose. Milyen messze vannak ezek a szarok? 18 000. Na jó, majd szerintem ezt megvédjük. Majd egy következő részbe. Egyenlőre ennyire lesz elég hosszú. Nagyon hosszú. Na inkább úgy fogalmaznék. Az még nincs persze, több ritka, gyorsan még ezeket megnézzük. Kutathat és készíthetünk fegyvermódokat. $24-ből kell beszerezni ezért, jó, szervet vagy valamit. Automata torony fegyverrel kell lőni, olyanunk nincs. Fellendül, igen. Az nem olyan rossz. Túl hangzik, az hullon van. Az még nincs. Ez is. Jaj. Lehet automatikusan kinyitni ajtókat, az mondjuk nem lenne rossz. Nem kéne vele annyit cseszni. Célba 5 hajók 25%-kal lassabban tüzelnek rá, mondjuk az se volna rossz. Azt mondja, lehetővé teszi a kiváló hajómodulok építését. Azt mondja, a hajórendszer 25%-kal megnövelt sérülés csökkentéssel rendelkezik. Kiváló hajómodulokra megyünk. Most egyenlőre. Csinálunk egy mentést. És akkor... Egyenlőre ennyi lesz. Starfield, és akkor legközelebb fogjuk folytatni. Köszöntem szépen a figyelmet. Mindenkinek további szép estét. Jó itt.